Szóval, az elkövetkezendőkben erről az előadóról fogunk beszélni, így is ülök inkább, hogy rendesen látszódjanak. Itt hát végül is mindenki szokott így csinálni, nem? Hát jó, hát mindenkivel megtörténik ez, hogy ilyen videókat csinál, vagy úgymond így áll neki a dolgoknak, és úgy gondolja, hogy ez jó. Én is se vagyok így, komolyan. Igazából nekem is ilyen nagy lábakat szoktam magamra rakni, azért, hogy jobban nézzek ki. És ezekkel közlekedek az utcán, mert szerintem vagányabb. Szóval igen, az elkövetkezendőkben, hát nem is tudom, mit mondjak róla. Tehát, hogy mivel is van pontosan a gond, mert hát az egésszel. Tehát, hogy valljuk be, én megértek mindent. Megértem, hogy kell az egyediség. Megértem azt, hogy jó, hogyha mindenkinek van egy egyedi stílusa, egy saját személyisége. Egy más kinézete, egy érdekesebb, viccesebb, vagy éppenséggel szebb kinézete. Közben rájöttünk, hogy ki az illető, tehát, hogy fényderült a nagy igazságra, hogy ki is az, aki képes Yetinek öltözni. Hát ez a nő. Amúgy nem néz neki, hogy baj van a fejével, vagy nem tudom. Vagy lehet nincs is baj a fejével, csak én nézem bele, hogy baj van a fejével. De oké, hogyha egy csúnya, tényleg egy olyan rusnyavóna hallod, mint az ég, mondjuk akkor is egy csomó pénzt keresne, hogyha olyan, tehát, hogyha olyan a személyiség, akkor nem kell ő beöltöző Yetinek ehhez. Tehát, hogyha csúnya, mint az állat, akkor is kap egy csomó pénzt, mert tud annyira hülye lenni, vagy annyira kokkó, vagy éppenséggel csúnya, hogy amiatt keres sok pénzt TikTokon, vagy nem tudom. Vagy amiatt lesz népszerű, ugye? Ez egy dolog. De hogy a csaj szép. Tehát, hogy szerintem amúgy nem néz ki rosszul. Na, de döntsétek el ti. Szóval, hogy úgymond ezzel egy egyediséget, úgymond egy kinézetet akart adni, egy újfajta elgondolást, vagy naív vagyok, s amúgy nem is ő, aki ezeket csinálja, csak valaki be kellett mutatkozzon, és gondolta, hogy csúnya, aki oda el volt bújva a sarokba, vagy nem tudom, vagy éppenséggel még nem is volt annyira csúnya, csak szimplán csúnya. És akkor mit tudjam, volt egy csaj, mondta, hallod? Én fizetek neked, mutatkozz be. És tudta, hogy körülbelül azért hasonlítanak a szemük, és akkor mind a kettő barna szemű, ugye a Yetinek is, annak is gondolta, jó van, akkor te csináljad. Nincs is amúgy vele gond, vegyük úgy, hogy ez egy vicc. Viszont az a baj, hogy én nem tudok rajta kacagni se. Tehát, hogy ahogy nézem ezt, gondolkozom, hogy a szórakoztató iparnak melyik ágazatába tudnám a legjobban behelyezni, és nem kapom meg azt a célközönséget, amelyikkel úgymond tudok azonosulni, tehát, hogy amelyikkel úgy gondolom, hogy hát ez ebbe jár. Esetleg ott az LMBTQ társadalomnak a célközönségét tudnám megcélozni vele, vagy nem tudom. Nem tudom, mint egy szőrös nem tudom mi. Kutya, vagy én nem is tudom, mindegy medve. De legalább a medvék aranyosabbak. Oké, ez egy dolog, hogy lerágja a karodat, de aranyosabbak, nem? Na, de oké. Szóval, hogy annak van egyfajta aranyossága, vagy nem tudom, de ennek mi az a rózsaszín lábkörme is? Tehát, hogy én nem értem meg, hogy mivel van a baj velem? Lehet, hogy velem van a baj, tehát, hogyha ti ezt élvezitek, akkor nem szólok semmit, mert... Ne fütyülj! Tapló anyádat, hát nem hallasz, neked ugatok. Mit fütyöksz itt, te? Tapló. Viszont, mint kiderült, ez egy trendi dolog, vagyis ez ilyesmi, tehát, hogy nem tudom, beöltözünk különböző lényeknek. Tehát, hogy hallottam már olyanról is például, aki nem csak beöltözött neki, vagy éppenséggel egy ilyen viccet csinált belőle, hanem konkrétan ő UFO-vá operáltatta magát, vagy éppenséggel kutyával. Ide bevágok egy ilyen kutyásat, az UFO-sat nem hiszem, hogy megkapom, de hogyha megkapom valahol, azt is ide beteszem. Szóval, hogy így csak nézek, hogy mi a fene, tehát, hogy az egy dolog, hogy az embernek különböző értékrendjei vannak, és azokat tisztába kell tartani. De... Szóval. Igen. Ennyi jön a számra ilyenkor, tehát, hogy nem tudom, mondom, lehet velem van a gond, és ezek mind vagány dolgok, de nekem valahogy úgy kihagynám. Van, aki nem érti a favicceket, van, aki nem érti a rasszista humort, van, akinek a fekete humorral van baja, de nekem ezzel van bajom. Tehát, hogy jó, a többi mind elmegy. Hát nem azt mondom, hogy díjazom őket, de még azt meghallgatod.
nekem ezzel. Tehát, hogy... Igen. Ez így leír mindent körülbelül, amit itt most hirtelen láttatok. De hogyha már így szóba jött ez a yetis nő, férfi, non-bináris, bináris, nem tudom, valami, akkor már beszéljünk arról is, hogy van ez az Ashley-s trenddel ismertem meg én legelőször. Én tényleg nem tiktokozok sokat, de néha fellépek pont az ilyenek miatt, mert ilyet azért nem látni máshol. Tehát, hogy esetleg Pinteresten, meg itt-ott megjelennek ugyanazok a tiktokos videók, csak kicsit átmásítva, vagy éppenséggel viccet csinálva belőle. Viszont ebből az Ashley-s csávóból, vagy nem tudom, de amúgy ez már régi, tehát hogy már 3 éve nem jött rá körülbelül arra, hogy ez nem tudom, ez nem jó, amit csinál, vagy nem is tudom, szerintem még régebbi a csatornája. Tehát, hogy mindenhova megy, így, megy, körülötte emberek vannak, fontos, hogy legyenek emberek körülötte, így megáll, elordítsa magát, és akkor utána elkezd táncolni. De ilyen különböző módokon. És így az emberek így messziről, így a sarokból körülbelül, így nézik őt, hogy mi a faszom bajod van neked. De mondjuk azt, hogy ez még egy szórakoztatói részleget meg is céloz, úgymond, mert hát a gázdolgokból könnyű trendet csinálni. Tehát, hogy nem azt mondom, hogy én most elkezdek itt, nem tudom, valami gázdolgokat csinálni, mert nem tudom, nekem annyira nem jön be, hogy gáz. Tényleg, nem szabad ilyen szavakat használni, mert már az kiment a divatból. Tehát, hogy, ja, már az gáz, hogyha gáz szót használsz. Az olyan, hogyha cringe szót használsz, az cringe. Szóval, igen, mindegy, én nem tartom annyira a trendet, szóval nem érdekel. Valami új szó van amúgy erre. Mindegy, nem jut eszembe. Lényeg, maradunk annál, hogy furcsa. Ahogy mondják a németek, kómis. Szóval ez egy nagyon kómis dolog, hogy különböző módokban elkiabálja magát, vagy nem is tudom, hogy pontosan mit csinál, és akkor Dávid csak így nézi, és gondolja, hogy inkább jó, már elég volt a TikTokból, vagy nem tudom, és akkor ez egy dolog, hogy megnézi, hogy elég volt a TikTokból. De tudjátok, itt van oldalt az a like jel, hogy hányan lájkolták, vagy osztották meg, és akkor meglássa, hogy több ezer megosztás van, és több millió like, vagy éppenséggel több 10 000 megosztás van. Kinek küldöd azt te? De most őszintén, tehát, hogy megcsinálod, oké. És kinek küldöd-e? És miért küldöd-e? Tehát, hogy ez ilyen dupla kérdés. Ez 2 pontot ér. Tehát, hogy elküldöd a haverodnak, hogy hallod, nézd már milyen hülye az űrge. Vagy mi? Vagy minek küldöd-e? Tehát, hogy és aki lájkolja, jó, oké, biztos tetszett neki, hogy vannak hülyék még a világban. Most egyet rögött rajta. De elküldöd a haverodnak, hogy ő is rögjön rajta, és mi van, hogyha csak furán nézel, hát, hogy konkrétan te jössz ki szarul belőle, hogy ilyen videókat nézel, vagy nem tudom, szerintem legalábbis. Például nekem, hogyha egy haverom küldene egy ilyen videót, hát körülbelül úgy reagálnék, mint már elküldtem a haveromnak ezt a yetis fószert, és megkérte arra a haverom, hogy többet ne küldjek neki videót, inkább semmiet anyagoljam az egészet, mert hát nem kell neki, köszöni szépen. Tehát, hogy körülbelül én is így reagálnék erre a tudnám hova tenni, hogy jól van, nincs jól érzi magát, mégse, tehát, hogy igen, nem tudok mit szólni hozzá, őszintén. Well, I gotta go, they just let me know that I could pick up my Mercedes. I got hoes in different area codes.